Mai videónk témája a Financ Online kétfaktoros regisztráció lesz, ebbe szeretnénk nektek segíteni, és szeretnénk végigvezetni benneteket a folyamaton, hogy mindenkinek tényleg zökkenőmentes legyen ez a kétfaktoros regisztráció. Készítettünk erről egy videót, és akkor én ezt most el is indítom, közben aztán szépen nézzük együtt a lépéseket. Tehát ugye a Financ Online, amit meg kellene keresnetek a böngészőben, és erre rámenni a kezdő oldalára, Willkommen Financ Online, ugye mindenkinek van egy Benutzer náméja, meg egy passzportja, vagy pedig egy Teilnehmer Benutzer passzport kombinációja. Ide kellene elhelyeznetek a saját felhasználó nevet és a saját jelszót, aztán elindítani a belépést a megszokott módon, Anmelden, akkor behozza ezt az oldalt, kétfaktoros autentifikáció, Regisztrírunk starten. Szuper, megjelent a QR kód, közben akkor a telefonotokon el kellene indítani a Google Authenticator alkalmazást, és szépen az új kód hozzáadására kattintva beolvasni ezt a QR kódot, majd a megkapott 6 számból álló megerősítő kódot beírni. Ugye érdemes beírni a készüléknek a nevét, hogyha esetleg több készüléket használtok, Gerät Speichern, legenerál egy PDF visszaállító kódot, amit le tudunk tölteni, mindenképp érdemes ezt megőrizni, elmenteni valahova, és akkor itt a Bestätigungskód, az alsó, a kettőből, az, amit ki kellene másolnunk, beillesztés, szuper, tovább, megerősíteni az e-mail címet, lezárult a kétfaktoros azonosítás, leellenőrizni a személyes adataitokat, és már bent is vagyunk a Financ Online-ban. Jó, és akkor a következő belépésnél, hogyha itt most kiléptek, akkor a következő belépésnél már felhasználó név jelszó, valamint kérni fogja az autentikátorból a kódot, és már csak azzal fogtok tudni belépni. Jó, úgyhogy mindenkinek akkor sikeres regisztrációt, és használjátok egészséggel.